Köszöntök mindenkit a Bástya napon, a Bástya óvodások ünnepségén. Akik most vannak itt először, azok talán még nem tudják, hogy ez egy nagyon szép hagyomány. Minden évben készülnek a Bástya óvodások erre a napra egy kis műsorral. Én és még valószínűleg nagyon sokan itt a teremben már évek óta izguljuk végig ezt a napot. És hát izgulnak a gyerekek, eléggé zsizsegnek ott kint a színpad mögött, és hát persze izgulnak az óvónénik is, akik nagyon nagy türelemmel és rengeteg energiával készültek erre a napra. De nem is húzom tovább az időt, hanem megkérem Ferenczy Kinga intézményvezetőt, hogy nyissa meg a Bástya napot. Köszönöm szépen! Nagyon-nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, és nagyon örülök, hogy megint ilyen szép számmal összegyűltünk. Nagy tisztelettel, szeretettel köszöntöm régi kollégáimat, és örülök, hogy megtiszteltek újra minket. Engedjék meg, hogy először köszönetet mondjak az Aranytiszt Kultúrház vezetőségének és munkatársainak, akik lehetővé tették újra, hogy ingyen és bérmentve megkapjuk a helyiséget, és itt a műsorunkat újra megrendezhessük. Ezt minden évben el szoktam mondani, hogy mi az, amire gyűjtünk, illetve hogy ugye ez kétféle céllal jön létre ez a rendezvény. Az egyik, hogy megmutassák a gyerekek, hogy mit tudnak, a másik pedig, hogy az alapítványnak, vagy az óvodának a pénzalapját egy kicsit kibővítsük, illetve hogy valamit lehetőségünk legyen vásárolni. És az idei évben szeretnénk, ugyan tavaly is ezt mondtam, de majd mindjárt elmondom, hogy ez miért nem jött össze, hogy szeretnénk az udvaron a fiúknak egy focipályát leburkolni, illetve a focikaput ezt a tavalyi évben sikerült megvásárolnunk, de a focipályának a burkolata, ugye amit gondoltunk ilyen gumiburkolattal, az mintegy 1.200.000 forint lenne. Úgyhogy azt gondoltuk, hogy az így nagyon-nagyon sok, és ennyi pénze nincs is az óvodának, illetve az alapítványnak, úgyhogy egy ilyen 720.000 forintos árajánlatot fogadtunk el, ami egy műfővel lesz ott borítva a fiúknak. Tehát ezt, ha minden jól megy, akkor meg tudjuk talán nyáron valósítani, de ezt is csak abban az esetben, hogy pályáztunk az önkormányzatnál az alapítványon keresztül, és hogyha azt a pénzt megkapjuk, ugye ezt nem tudjuk, hogy milyen összeg, de 200-250.000 forintról beszélünk, akkor tudjuk ezt megvalósítani, illetve a mai napnak a bevétele még, ami hozzájön. Gondoltam először, hogy elmondom részletesen itt a költségeinket, hogy alakultak a tavalyi évben, de nem biztos, hogy ez most szerencsés, hogyha ezt itt felolvasgatom. De a szülői munkaközösségennek, amikor volt az utolsó megbeszélése, ott elmondtam részletesen, úgyhogy ha bárkit érdekel, vagy kíváncsi rá, akkor nagyon szívesen megmutatom, vagy a szülői munkaközösség meg lehet nézni. Szeretnék a kollégáimnak is köszönetet mondani, mert azt gondolom, hogy sem nélkülük, sem a gyerekek nélkül ez a mai nap nem jöhetett volna létre. Fogadják nagyon sok szeretettel a műsorokat, nagyon izgulnak, nagyon sokat készültek rá, és ha nem is minden úgy sikerül, ahogy ezt elképzeltük, vagy ahogy eltervezték, azért örüljünk neki, hiszen a sajátunk. Úgyhogy köszönöm szépen! Köszönöm szépen, és már nagyon mozog a függöny mögöttem, úgyhogy jöjjön is az első produkció, az angol csoport. Music Man, ezt a címet adták zenés előadásuknak, akik betanították Szél Tolmi és Tóth Tíme Elmese. Jó szórakozást!